Viszi a sárkányt, de jó vége nem, volt. én is rá tudom dobni, gyere. Jó. Ha belefújok a kürtbe, akkor egy. Jaj, megállik. Ez fantasztikus. Olyan X, olyan ég. Gyere ide mellém. Hol van a sárkány? Gyere ide mellém. Fönt repül. Valahol. Megy. Ott van. Tudom, hogy még nem hallom az kürtödet, mert az a baj, nekem le van véve a hangja. Nem, amíg eltalálom, magassul. Ne! Elég haját. Jó van. Neked itt a spawn point, nekünk meg nincs. Szóval nekünk gyorsan kell menni itt. Spawn kampánya meg nem fogunk téged. Hát jó, azt megköszönhetném, igen, mert az mondjuk így picit... Nem, azt pontosan úgy hívják, hogy... Anderson. Azt köszi. Köszönöm. Az a baj, hogy... Jó napot! Napot meg már lődöttem. Miért adok ki Roblox hangokat? Ez annyira hülyén hangzik, de oké, meg fog halni engem. Hát még egy endörgyöngy, köszönöm szépen. Most nem ennyire. Most éppen próbálok kiszedni egyet. Jaj, de jó. Az már ütik a senkömet. Nem hajnál kérlek. Tervezek. Alig sebző. De melyik üt? Melyik? Mit akarsz Enderman? Menj már innen. Legnagyobb problémám az Enderman. De szép animált a sárkányra, hagyjám. Fölrepültem, meg fog halni. Jé, úristen. Én most kicsit megállom. Menj már, kérlek, menj már. De jó, megint meg fog halni. Tüzes kardod miatt ez nem tudom nekem, és nincsen rajta. Pakom. Nem baj, én élvezem. Én eddig adom. Én is már szeretek férjét. Leestél. Majdnem lehet. Elrobbantottam már. Ezt? Ezt fel tudod robbantani? Fel is látom. Belősz buzul. Nem látok el addig annyira. Hagyd abba. Figyelj rá. Hol eltűntél? Föllöpött a sárkány. Azt megtettem az Enderman, minden leszarom. De miért sebződök és mitől? Elkezdtem, kicsit mögötögettem csak így sárkány. Ellökött nagyon. Úgy ellökött a sárkány, hagyd már abba. Hagyd már abba az égést, köszönöm. Mert folyamatosan valami robosztam volt a fülembe, azért. De jó, mindenkinek van égetős nyila. Én miért megeződtem meg, ezt tudhatnám? Jester Hammer. Nem volt direkt. De amúgy már engem is van, de majd nem. Mondjuk ezt nem tudom, hogy, mert szerintem még egész jól bírod, bár... Na mindegy. Baszki engem, lassan egy csapattársam. 5. Konkrétan amúgy olyan durva a robbanás, amúgy konkrétan ilyen atomrobbanás, de takarodj innen. Ne dobáld rám a mérgezés potikat, hogy engem békni. Láttam, hogy jött a mérgezés poti, csak leesett. Az amúgy gyengeség volt, az egyetlen. Ja, bocsánat, azt hittem, hogy ez Bár reszegtél át, szoktam Egy atomrobbanás volt, baszki. Na, hagyjál még. Hát amikor kilőbben Krisztát, ilyen, tudod, ilyen hatalmasat robbant, egy atomrobbanás, olyan hangja van. Meg olyan effektje is van. A texture miatt. De akkor legalább megvár. Ilyen van. De mi van? Mi van? Lelökött a sárkány repülve, what the fuck? Ne, hagyjál.
Hagyjatok békén. Don't disturb me, hagyjál békén. Ez a var meg, hova? Meg se éreztem azt, hogy vágod, de... Ouch! Eltalállak? Ám, jó. Ouch! Ott az engem anya nem zavar, mert ő csak fél AP marad, csak ne találj, ne kerges meg. Jó, akkor szerződjek le odáig. Kerges meg, és ezzel ráugrunk mindketten endőrföldlel. Én azt Jó, akkor most is megállunk. És pihenünk egyet. Hú. csak én megfogom, akkor most aztán megint akkor elmegyünk visszafordulok a teleje. Igen. Hát a házat okoznak. Megesz. Igen. Csak elég, csak egyet. Hát az mondjuk szomorú. Melyik Be- van erősebb dolga? Te fogad fel, fogad fel. Gyere, adok fel. Te addig fogad. Például igazából még neked önök egyformán erős tucai vannak, csak annyi a különbség, hogy nektek több almátok van, de ez igazából különösebben nem zavar. Hát igen, ezt mondom, hogy ez eddig nem zavar minket már, hogy Igen, van, mert már... csak a... Nekem a izé nem jó a... Hallod, azt a kámtászok, vagy miért? Nem, most jöttem vissza, bro. Éppen a demomannal küzdök, de amúgy nem vetted volna észre. Tudod, alján, foglalnak, segítség. Bazd, nem tudtam eltalálni. One more chance. Merre vagy demó? Jó, azaz, ne, de bazd meg! Jó, meg tartozok, Nálam tartom. Fantasztikus, de fölbasz. Jó, ott van, ott. Mert nincs egy íjam, de nem! Á, hülye endermanek már, geci. Úgy idegesítenek. Tudom, hogy fekete vagyok, de nem vagyok enderman. Úristen, de bot vagyok, úristen, de bot vagyok. Holy crap, de bot vagyok. Azaz ketten jöjjetek, úgy van. Ott van, ott van. Aha! Látszoltál! Ezért bekaptad a sebzést. Hol igen, ez az! Ott van még az utolsó. Gyere, van még az utolsó. Én ölöm. Hol még mennyi HP van? Igen, mert ez a hülye égés, mert ez a hülye lángpallos kettő a fasz. Jó. Megölöm az összes párcét, nem értek Igen, mert az a baj, hogy az élességét, hogy a tűzmetánnal el kell is megszednöm. Állandóan meghalok. Nincs még egy párcé, elkaptam ott. Mi? Mi van? Problémás, ojjoj. Belasítottam. Igen, mert nem csinálta a töltetlenség 3 a faszom. Bazd meg! Eltöltve. Letört és akkor Engem az hosszat jól bírja. töltetlenség 3 is csak olyan vitás volt rajta. Csinálok X-vel, Basszik meg, azt a kurva. Úgy van a mozgó. Mozgó X-fel, tehát akkor ez így jó lesz. Ez
Ez egy jó fight lesz, én úgy érzem. Az XP-t. Jó dolog. Ez a baj, ez így nagyon jó, fantasztikus, mert hogy így konkrétan élő példa vagyok arra, hogy fog megdögleni 2 ütésből. Vali, neked nincsen szetted. Nem, mert hogyha... Nem, mert nem akarom el. Egy Enderman 3 szemet dobott. Van tényleg útja, van. Nem is felejtettem. Nekem is van. Ezért nem adtam. Hát... Narancssárgában van eléggé, szóval ez így nem olyan vicces. Ha leszettem, elkezdtem. De nem úgy narancssárgában, meg konkrétan nyelkobikat annyira. Hát én... Üzét, 199, 148, 78, sokan meg elfogották. Szomorú vagyok. Próbálkozok. Nem fogjuk tudni meghalni, mert védelem 4 is. Ez probléma. Hát ez úgymond egység finom. De ennek közösségnek van még egy eltartani vele. De ember vele sem nézve a személyben arról. Figyelj, nem megyek töltött le. Göly, geci! Jaj, ne! Jó volt, ez tetszett. Kétszer olyan szinten mellé lőtt, hogy jó van, nem szidom. Belefér. És ne kapjon el szettem, mert nagyon megfogok. Valakit nem elkoptam. Holi! De egyszerűen ellők hallod. Amikor ott a töltsön, akkor nem tudod el. Ne pattál a lövedés. Nem baj, mert kevés az, na az a baj. Az a baj, megint nem fogom megnyerni. Göly! De azért bezárja magát, ez nem finom. Ez nem jó, ez nem tetszik, nem érdekel. Azt szed be a Gadapölt, úgy van. Majdnem a kicsi KFC. Látom, a Gadapöl volt nálad. Na, már elátod még egy mondokat, hogy be konfúzó. Ezeket el fog kopni. Bötös Endersárkány, nem is abba hagytam bele, hogy kilöltetek meg, hanem az Endersárkány alatt meg a lehelletével. Hát ez kurva jó. Na jó, hogy a bossa. Úgy, hogy ilyenek lesz az első, ez tök mindegy. Hadd lopjam be, az jó. De nem arra? Az. Arra. Mi van, mit akarsz már? Gadapölt belettem, hagyjál már békén, na hagyjál. Igen, belettem, bazd meg utas másodpercen. Rakjál a fát, ne üssél, hogy... Megöllek! Nézem, hogy nem. Ja, mert fölgyűjtöttem az XP miatt.
Felgyógyult tőle a szedtem. Nem is. Felgyógyult tőle a szedtem, ez az. Teljesen felgyógyult a szedtem és kaptam még 28 darab XP-t. Nagyon durva. Adod nekem is a Köszönöm. Tök jó a szanyavítás, csak kár, hogy elkapod a Achievement térnek? vizezem. Egy pillanatra visszaadom. Jó, nyugi már úgyis tök mindegy. Majd, hogyha... Majd mindjárt. Várjál. Csak dob ki. De mi bajotok van már? Hagyjatok már békén. Adni kérlek. Csak kell az acsi. Ez az, jó, hagyjál békén. Ja, már Mondjus. Gyere erre. Hova? ott van, látom. A segben már támadni. Shit. De hagyjál már békén, de geci! De hogy lehet szénnyomorjékat nem hiszem el, bazd meg. De faszomat már nem tudok oda menni a portálhoz. És akkor beledobok egy Enderpearl. Jó, vagy az, vagy pedig beleúszol. És én valószínűleg bele fogok úszni. Meg beleugrottam. Belelőztem egyet. De jó. Reméljük egybe találjuk a és akkor nagyon fasza lesz. Várj. Álljunk le öldögetni pár izét. Azt a kurva, hogy néznek ki ezek a növények. De ne, de bazd meg, de nem már. Hagyd már békén, geci. Hagyjál már élni 2 percre, bazd meg. De csak másik emberbe akarok menni. De geci. De miért nem tudtok békén hagyni? Van másik NCT, bazd meg.